Várjál még! Nagy! Nagy Pisti! Várjál, ne! Hatalmas. Bika! Hatalmas. Spike Force? Az. Megvan. Gyerekek, de szépek voltatok. Nagyon sok golyó ment mellé. Nem. Az első az enyém mellé. Az első az eltalált. Még él? Kész, ez kész van. Él! Él még Pisti. De... Vigyázz, hogy éres lesz fel, olyan közelről. Tudod, mi volt a baj? Az, hogy nincs már benne semmi. Az volt a baj, Izgulta. hogy a kis őzessel lőtt. Oh shit! De egyszer eltaláltad Pisti. Az első az eltalált. És eltalált? És megállt. Megállt, ja. És megállt. Szép volt Pisti. Tibi, téged is belement. Kétszer. Nagyszerű volt, fiúk. Mit csinálunk ezt a nagy hülye van? Bony.